Szerosztok mindenki, ez a videó. Bemutatkozok. Nevem Edina, és szeretnék nektek holnap egy olyan videót csinálni, még csináltam sokat is az autósót, meg ilyen versenyzős játék, de fogok csinálni holnap egy Minecraftos videót, egy olyan Minecraft, hogy lesz benne skin ruhák is lesznek benne, sok társaim is lesznek benne, barátokkal játszok amúgy, és egyet mondok, a videó hónap lesz kész, és egyet mondok nektek, hogy, mint tudjátok, ez az első videóm lesz hónap, Minecraftos videóm lesz, de egyet azt mondhatok, sok videót szeretnék még készíteni, meg egyet mondok, várjátok, gondolkodok, hogy milyen Minecraftos videót csináljak. Megvan. Skin ruhát is fogok szerezni, már csináltam egyedül egy házat, brokkokat is volt, remélem nem is raggorok, azt remélem is, és remélem tetszeni fog ez a videó nektek. Bemutatkozok, az nevem Edina, ha tudni akarjátok. YouTube-os vagyok, hiszen tudjátok, és remélem